ez egy kicsi, ez egy kis előtér, de ez deszkából van fölépítve, ez meg a belseje. 2 ágy, egy szekrény, meg egy kályha. Ekkora helyiségben lakunk ott. 3 gyerekről ülünk. Én olvastam ebbe a hirdetésbe, hogy házvásárlásra lehet igénybe venni, hogy 0 forinttal lehet kezdeni. Amikor Jézus leült a templomi persejjel szemben, nézte, hogyan dobja a pénzt a sokaság a persejbe. Sok gazdag sokat dobott bele. Egy szegény özvegyasszony pedig odamenve beledobott 2 fillért, azaz 1 krajcárt. Jézus odahívta tanítványait, és ezt mondta nekik. Bizony, mondom néktek, hogy ez a szegény özvegyasszony mindenkinél többet dobott a persejbe, mert mindannyian fölöslegükből dobtak, ő azonban szegénységéből mindazt beledobta, amilyen csak volt, az egész vagyonát. Volt egyszer egy rendszerváltás, ahol nagy eufóriában sok mindent nem vettünk észre, például nem vettük észre azt, hogy szinte percek alatt szegényedett el a társadalom egyre nagyobb része. Nem vettük észre azt, hogy emberek, akiknek korábban volt, hogyha nem is mondhatni azt, hogy biztos egzisztenciája, ez a biztosnak hitt egzisztencia is napról napra olvadt el, ami egészen odáig ment, hogy emberek tömegei veszítették el a fejük fölül a lakásokat. Tehát amikor ez a nagy nyomorúság itt előállt, hogy nincs, és muszáj lett volna azért valamit kitalálni, hogy a gyerekek jobb körülmények közé és emberi körülmények, és az volt a gond, hogy nem volt önerő. És ezért kellett ahhoz azt kitalálni, hogy hogyan lehet az önerőt előteremteni. Hogyan lehet a családokat eljuttatni abba a helyzetbe, hogy majd alkalmasint járjon a családoknak a gyerekek után járó kedvezni. A gazdag ember gyereke ért annyi pénzt az államnak, a szegény ember gyereke pedig nem. Nem tudott neki adni tanácsi vagy önkormányzati bérlakást, nem tudott neki semmilyen lakást biztosítani, és nem engedte, hogy hozzájusson a gyerekei után őt mögillető szociálpolitikai kedvezményezben, nem volt önrésze, amivel eljusson odáig. Tehát ezt a hézagot szeretnénk pótoltatni azzal, hogy a törvényt változtassák meg úgy, hogy a szegény ember gyereke is lakhasson lakásban. Inkább csak hallomásból, mint tapasztalatból tudtuk, hogy különböző csatornák nyílnak meg szegény emberek támogatására. Jószerivel nyugat-európai források voltak ezek, amikhez intézményes úton nem lehetett hozzáférni. Volt viszont az önkormányzatnak egy Monszpart László nevű szociális alapítványa, amit a Tóth Irénke gondjaira bíztunk. Egy szenzációs adottságokkal megáldott hölgy, akiből szerintem minden ekkora városba kellene, vagy 50, és akkor a szociálpolitika nagyjából rendben is lenne. Azt gondoltam, hogy hát valamit kéne kitalálni, és akkor volt egy alapítvány, ahova tudtam folyamodni, hogy 3 gyerekes, vagy attól több gyerekes családoknak adjanak annyi pénzt legalább, hogy ki tudjunk úgymond jönni a földből, hogy az alapra és a lábazatra elég legyen, és a saját munkával és a gyerekek után járó szociálpolitikai támogatással vágjunk neki az építkezésnek. És egyszer csak megjelent azzal, hogy valami holland alapítványi szövetség tudna pénzeket hozni ide, szegényeknek a lakáshelyzetét javítandó, és az önkormányzat adjon ehhez ingyen telkeket. Ez egy modell, és ezt a modellt kínálom bárkinek, ezzel házalok, keletkeznek a levelek, különböző interjúk, beszélgetések, látogatások, mindenféle, azért, hogy elhitessem, hogy egy fordulópontot lehet ebben a kategóriában úgy elérni, hogyha elhiszi az önkormányzat, felelősen gondolkodik, és akar segíteni a rászoruló családjain, hogy ad telket, aztán valaki ad önerőre előleg pénzt, és utána a szociálpolitikai támogatást föl lehet használni. Ez annyira egyszerű, és szinte azért nem tudom elmondani, mert én bennem ez annyira egyszerűen él ez az egész dolog, hogyha mindenki akarja. Ez így olyan, mint egy 3 lábú kis szék. Az önkormányzat segít, a család dolgozik, az állam pedig helytáll azzal, ami az ő dolga. A dolognak a nehézsége és egyúttal a rettenetes szépsége is pontosan az, hogy ez az egész akció nem intézményi keretek között valósult meg. Amit a politika nem nagyon szeret. A képviselőtestület, ha jól emlékszem, egyhangúan szavazta meg, hogy az alapítvány részére kifejezetten erre a célra átadunk
lakásépítésre szóló telkeket, összeszedett cigányokat, akik vályogot vetnek, mindenféle önkénteseket, akik beszálltak és segítik ezt a projektet, építészek, tervezők, mindenféle szakmából sereglettek köré, és jószerivel követhetetlen módon épültek a házak. Megpróbálták Kiskunhalason ezt szétszórni a roma lakosságot a városba a 80-as évek elején. Csőd, totál csőd volt. Totál csőd volt. Hát volt lehetőség, akkor még létezett a Családsegítő Központ, annak a vezetője, Érinke néni, az volt az álma, hogy egyszer ezen a területen cigányházakat építsen. Hát azt akkor voltunk kijelentkezők, nem tudom hány jelentkező közül lettünk kiválogatva. Jó magam, én válogattam ki a többséget, én voltam az építőnek a közösségvezetője. Én válogattam, ki legyen a szomszéd, ki érdemli meg, ki jöhet ide. Hát ő ismerte a többieket. Persze, természetesen ő szinte ismert az egész cigány életét, sorsát, de azért a döntést ránk bízta. Nagyon régóta ismerjük az Irénkét, és nagyon örültünk neki, amikor jött ez a lehetőség, hogy végre saját lakásunk lehet. Az égvilágon minden fölmerült a program kapcsán. Fölmerült az, hogy gettók lesznek, fölmerült az, hogy luxus lakások, és nem ritkán ugyanazokból a szájakból hangzottak el egymásnak tökéletesen ellentmondó érvek. Egy kikötés volt, 3, illetve 4 gyerek lehet, mert a kedvezmény csak úgy futotta ki, hogy 3, illetve 4 gyerekes család lehessen. Sajnos pénzünk az nem volt semmi se, minden pénzünket elvitte az albérlet meg a gyereknevelés, úgyhogy úgy kezdtük el az építkezést, hogy a semmiből, ami munkánk volt, azt adtuk bele végül is. Úgy Pest határában, tehát még a budai részben, ott láttam nagyon érdekes gettókat, úgymond. Olyan gyönyörű szép házak voltak, gyönyörű, a Nemzeti Vagyonnak gyönyörű szép részei ottni, hogy eszembe jutott, hogy itt olyan emberek laknak, akinek az uszodabérlete, vagy a teniszpályabérlete, vagy mit tudom én, milyen bérlete többe kerül, mint amiből én egy családot helyre tudnék hozni egy életre. És akkor az jutott eszembe, hogy hát ez milyen gettó akkor ez most. Ez az elegáns gettó, a mi családjainkon pedig azt kérik számon, hogy én miért gondolom azt, hogyha a 6-8 család más mellett lakik, hogy akkor az gettó. Terepet kitakarítottuk, az alapozás, akkor a férjem a kőművesekkel jött segíteni, hordtuk a vályogot. Ez egy sima terület volt. Az építetőnek az volt a dolga, hogy a családdal, a rokonsággal az alapot közösen ki kell ásni. Mindig, akkor egy hétvégén kiástuk az alapot. Ahogy ástuk az alapot, szóltunk azonnal a kész betont, kavicsot készen hozták, öntötték le, készítettük a lábazatot, az alapot. Akkor jöttek az ácsok, rakták a lábazatnak a zsalu anyagját készítették, akkor volt mindig egy szakember, aki irányított bennünket, odafigyelt, hogy csináljuk. Ők úgy gondolták, hogy egy arasznyi széles alapon is meg fog állni az a ház. Tulajdonképpen, amíg én ott voltam az építkezésen, addig a legfőbb konfliktus ez volt. Szerettek volna egy kicsit spórolni az ásóval, és hát nehezen sikerült őket meggyőzni, hogy bizony az a 40 centi az kell az alapnak. Itt ez a dolog nálunk úgy működött, hogy az romák is kaptak telket, és a magyarok is kaptak telket. De itt a közös programok, amikor voltak, hogy a gerendákat lepakolni, főpakolni, vagy olyan hórok munka volt, ott az teljesen mindegy volt, hogy most roma vagy nem roma. Mikor az első ütem elkészült, 50 000 vályog. Akkor volt olyan születi fesztivál, akkor volt olyan szinte 72 órán át zuhort az eső. Akkor már előre féltünk, mert körülbelül olyan 50-60 centis víz lehetett a földöken. Kimentünk autóval, megnéztük, Atya Úristen, az 50-es kúpokból, sokan nem tudják mi az, föl szokták rakni a kúpot 50-es magasságba. Így hamarabb szállítható és meg jobban kezelhető.
akkor láttuk, hogy a vályognak csak a 2-3 vályog látszott ki a vízből. Akkor közel 75 000 vályog tönkrement. A vályogverés azt csak a cigányok végezték, és közösen volt a beszerzés. Tehát amikor tudtuk, hogy 20 házra való faanyagot kérünk, akkor tudtunk alkudni, akkor tudtuk kevesebbet, kaptunk kedvezményt a beszerzésre. Akkor ablakok, ajtók, ablakokat, azokat is gyönyörű, tiszta fa, olyan jó illatú volt, amikor hozták a teherautón az anyagokat. Tehát ilyen közös beszerzések alkalmával nagyon sok kedvezményt tudtunk kapni. A kedvezményt akkor tudtuk megnyitni az OTP felől, mikor a 33%-a szintén már meg volt építve. Tehát alap, lábazat, falak álltak, a tetőszerkezet rajta volt, a nyílázáró benne volt. Akkor tudtunk elmenni az OTP felől, csak akkor tudtak velünk szóba állni. Mindig azt próbáltam velük érzékeltetni, hogy egy cél irányába haladunk. Tehát, hogy én is azt szeretném, hogy nekik házuk legyen, ők is azt szeretnék, akkor hallgassanak rám, hogy próbálják azt csinálni, amit én mondok. Megkaptuk az első részt, akkor nagyon öröm volt, örültünk, mert tudtuk tovább folytatni a következő generációt. 2 építőközösség volt, de az alapítvány részéről ez egy építkezés volt, ahol négyzetcentiméterre ugyanazok a terveket használtuk föl. Ez 71 négyzetméteres családi ikerházak, ami áll egy előszobából, egy közlekedő, egy WC, egy fürdőszoba, egy spájz, egy lakókonyha, amit azért találtunk egy lakókonyha, hogy ott a család együtt, és ez be is vált azóta is, és egy nagyobb szoba és egy kisebb szoba, így laknak a családok. 100 cigány volt fölírva, azok közül lettek kiválogatva. Hát ebbe az ebbe tulajdonképpen nem akart beleavatkozni senki, ezt én egyedül választottam ki. Én tudtam, hogy körülbelül ki a legrászorultabb, mert ki érdemli meg ezeket a házakat. Azért ez az utca olyan tiszta, rendben van, karban van, mert ki van lettek válogatva. A mostani értékét körülbelül 8-10 millió forint, akkoriban 96-ban, mikor egy költségvetést csináltunk, 2 millió 800 000 forintba került. Ebben mennyi volt a szocból? 2 millió 200. Részén megelőzte a korát, mert úgy juttatott rászorultakat lakáshoz, hogy a rászorulóknak gyakorlatilag ez effektív pénzükbe nem került. Valamiféle közreműködést igényelt, természetesen a program mindenkitől, de szervezési kérdés volt ez. El lehetett érni az akkori szociálpolitikai kedvezményeket. Nagyon örültünk neki, hogy van hova menni, és hogy nem az albérletet kell fizetni. A gyerekeim is nyugodtabbak lettek, kiegyensúlyozottabbak, több pénz jutott rájuk. Gyönyörű érzés. Ezt nem is tudja az ember szóban kifejezni, hogy mekkora érzés egy ilyen házba, ilyen háznak a tulajdonosa lehessen. Így mondom, Mikám. A meglévő munkahelyeken kívül pillanatnyilag olyan borzasztóan nagy munkahely, illetve munkalehetőség nem körvonalazódik. A polgármesteri hivatal mindent megtesz annak érdekében, hogy megpróbálja ezen esélyeket javítani, azonban ez a közhasznú munka, ez csak időlegesen biztosít lehetőségét azoknak, akik mint aktív korúak szerepelnek a nyilvántartásunkba. Itt egy korlátozott idő, egy 1-6 hónap közötti időben tudnak dolgozni, városi feladatokat ellátva. Na most ez a baj, mivel aktív korúak vagyunk, így akár 1 évet is tudnak biztosítani számunkra, de 1 év után sajnos fölbontják a szerződést automatikusan. És akkor mi lesz, hogyha nem lesz munka? Hát, jó lenne tudni. A kérdés itt van. Nem kerül veszélybe a lakás, vagy a ház? Hát a veszélybe azért nem kerül, mert azért ha kézzel, lábbal kaparok, akkor is veszélybe nem fog kerülni. Ezt látod, ezt kimerem mondani. Ezt kimerem mondani. Úgy kellett felelősséget vállalni, hogy egy picikét sötétbeugrás volt ez a dolog, de ez az Irénkétől működött, az az igazság. Ez tőle működött. És attól működött, hogy meg lehetett benne bízni. A romák azok nem olyan gondolkodással vannak, hogy